Andi, és itt vagyunk egy normális túlélő sorozatban. Pennyvel, ugye? Igen. Ki nyöszörög itt? Mi a franc? Mit keres itt, Verity? De azt mondtad, hogy normál túlélő sorozatozunk? Ja, elfelejtettem. Mindegy, hagyjuk. Szóval ez a Verity mod. Bocsi. Beszél hozzám! Nem beszél. Akkor megmondom. Azt beírom, hogy hi, Verity. Azt mondja, szia Verity. Azt mondja, itt van. Örülök neki. Most, figyeljétek, itt egy bárány. I know ground. És nem tud beszélni hozzám. Hát azért, mert nálam van Verity, én elviszem tőled. Akkor engedd el. Nem engedem el. Fekete bárány! Keresek egy jó helyet. Én meg addig vágok a fát, jó? Jó, vágjál fát, én addig... Követlek. Én Olyan messze vagy tőlem, mint a Giga Shadow a Dogadságtól. Igen. Na most ott a tökéletes spot. Na ott ide építjük meg a házunkat. És... Úristen, te kölgök. Szóval ez egy sorozat lesz, amiben igazából Verity titkait fogjuk kideríteni, és hogy mi a rákért nem kapok. Addig ide adod Verity? Nem adom oda, majd neki is csinálom ki külön házat. Szóval Verity titkait fogjuk Itt tudok egy kideríteni. házat csinálni. Nem, én csinálom meg a házat. Én se tudom. Láttam egy falut. Hol? Ott. Nézd már, leütök. Én ezt nem látom, merre jutsz. Arra, amerre. Igen. Erre. Ja. Bro, milyen faluról beszélsz? Nekem jól látatási pont. Vagyis látatási... Miről beszélsz? Nincs is itt falu. Úristen, mekkora NPC bánya! Azt a bűrösege. Ja, ez nem is NPC bánya, de akkor is milyen rock nagy. Hú, srácok, mi a... Francba. Ezért nem tartom majd a Verity. Figyeljetek! Na, itt én azt mondom, hogy legyünk közel az erdőhöz. Azért. Úgyis van itt egy kivágás, így. És akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Én addig vágok fát, jó? Oké. 1, 2, 3, 4, 5, 6. De hogy vagy ilyen messze tőlem? Honnan tudjam? Jó, nekiállok csinálni egy crafting table-t. Nekem ennyi fám volt. Amúgy ültetek addig fát. Ne ültes fát, vágjál ki fát. Oké, vágok. Jó, Na, csinálj annyi fát, hogy csinálj francokat, csinálj foboltát, hogy tudjál izélni. Fát vágni. Olma. Verity amúgy az itt penészedik a inventorimba. Mindjárt leteszem. Ráteszem mindjárt a a crafting table-re ezt a szemétládát. Jó, Nádi amúgy nem követ Verity. Mert nálam van. Jó, de ha lerakod, akkor se követed. Kit érdekel? Disznókám. Várjál, úgy csinálom. Nagy disznó. Tessék, Verity. Örülsz. Várj, kiírom neki, hogy mi építünk egy házat. Building Kft. Jaj, Istenem, már nincs. Mi az? Building mi házat építünk. Verity? We building a house. Bro, nem válaszoljál, ma hülye vagy. Verity, az mit jelent? Mi volt? Building a house.
sebbesz. A korog lehet, hogy az. Ja, lehet, mert mondani kell azt, hogy Verity. We building a house Verity. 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 Nekem nem van. We building a house Verity? Verity. Tudod, hogy kell lenni? Leírtam most. Most nem válaszol. Na, de én egy... Oh! Én írtam utoljára. Jaj, most te neked kell beszélni hozzá, az baj, mert Benni az nem tud angolul. Nem baj. Akkor nem fogok írni. Nem baj, majd Veritynek is csinálok egy külön házrészt, ami ilyen sárga lesz majd. De csinálj egy boltát, és akkor gyorsabban tudsz fát vágni, oké? Okay? Please kill me. Az me, így kell mondani. Ja, nem baj. Me. De most miért írsz ilyet? Hülye vagy? Az bárány volt? Ávak vagyok. Banánom. Építek neki egy kicsit a házat. Ne földbe, hülye vagy? Akkor építek egy oszlopot. Nem, védőt. Amikor Verity bejönne, akkor építek egy ajtót, akkor berakom fűvel. És akkor Jaj, de nem megölni akarjuk, hanem túlélni, érted? Nem... a Verity szörnyé vált. Elsőnek ne erre gondolj, hanem arra, hogy elsőnek túl kell élni, és utána kell stratégiázni, mert harc közben látjuk majd, hogy mi használ, és mi nem. Csinálom az ajtót, várjál. Amúgy én most nagyon sok ideig fogok elmenni. Vágjál fát, itt a crafting table, gyere! Kutya! Magadról beszélsz. Andi, leírod kérlek azt, hogy adjon Verity csontot. Mert van egy kutya. Oké, ez az erdő arról híres, sok kutya, nem tudtad? Mi az? Addig az mi ott? Minden videós szokott jönni ilyen helyre. Hát amúgy igen, nem baj. Mert több helyre nem fér el. Na, de ember, vágjad a fát, és most Azt vágok. akkor gyorsabban csináljad, és ne jártasd a szádat. Ott egy bárány, jó, lehet valamelyikünknek lesz majd izéje. Tudom, mit csinálok egy sárga ágyat. Hát, vagy Itt egy... írom, hogy Verity. Verity come here. Az ott van a Verity, ott van a crafting table-on most. Itt van a Verity, gyere ide. Elfelejtetted, hogy itt vagyok? Azt mondja Verity. Jó, mert most féltékeny, nem? És lehet, hogy azért nem beszél mindig egyikünkhöz, mert féltékeny, nem? Sorry. Au! Te állat, megütögetted Verity, te. Hú, Sorry. na ezzel meg... Na azt mondja, hogy én csinálok egy ilyet, csinálok 3 darab festéket, csinálom 3 darab gyapjút, bum, és ott az ágy. Hozzám nem beszél. Sorry. Jó, mert megütötted, aki megüti, ahhoz nem beszél. Most, itt... De ne ütögess már, te állat! Ragd le Verityt, érted? Lerakod azt a sárga labdát. Szia, Verity. Most velem jössz. Mi ez a ház? Öcsém, mi ez a ház? Na, Verity, te most ide lejössz. Hova tűnt? Kibagoltam akkor. Nem tűnt. Kírom, hogy... Hova? Kírom, hogy Verity come here. Írd ki azt, hogy Verity Hova come a rágva here. tűnt? Írd ki, hogy Verity come here. Oké. Verity, come. Szóval here. Tudom jól, nem kell tizélni. Ja, dupla V-vel. Jaj, basszus. Verity, Nem dupla véve. come here. Come here. Here. Come here.
Verity, gyere ide, hol van? Eltűnt Verity! Este van. Bro, este van és eltűnik Verity. De ez a pici para. Ez az én ágyom. Mindegy, jó? Nem baj, akkor most este megkeressük Verityt, jó? Nincs alvás. Tényleg van flashlightunk. Ez mi volt? Ezt hallottad? Kérem, hogy Verity. Itt van! Itt van, azt mondja. Tomahere. De azt mondja, itt van, de nincs is itt az Come here, gyere ide. És mit ír Verity? De Verity, come here, azt mondja, ne azt, hogy come here. Tomahere. Azt írtam ki. Ott a creeper. Oh, man. Észrevett, Benny. Hi. Ott a creeper. Basszus! Menj oda nem megy, mert felrobbant egy creeper. Itt van. Hol van Verity? Hol van Verity, Benny? Basszus. Most már csak... Követ engem az ördög. Nem baj. Halni. Meg ne dögöljen nekem, hol van Verity? Körbefutom a házat és bemegyek. Hol a rákban van Verity? A házam! De jó, hogy már nem követ a keeper. Jó, hogy van nálam. That are working on you. Ti dolgoztok valamin? Azt mondja. Ez így nagyon fosi lett. Felrobbantottad a házamat! Gyönyörű. Ez nagyon undorítóan néz ki, de jobb, mint a semmi. Van egy házam, és van nálam egy lámpa. Nem fogsz megtalálni. Örülök neki. Verity, hol a rákban van? Láttam Verityt, és gyorsan Bennynek is össze tudtam kapni egy ágyat, mert itt futkoztak a bárák. Gyere be! Gyere! Feküdj le! Enyém a sárga. Szörnyek vannak a közelben, menj a francba. Ne! Megöljön. De ne ölt meg, már megdög lesz. Bár Veritynek kiírom, hogy... Tehát azt tudod, hogy a reggel úgy Verity, visszateleportál. Can Azt tudod? you give me torch? Most rám. You can ask me anything. I know everything. Mi van, hülye zombi, ha? Hülye vagy? Mi az? Leköp le... Diamant. Nem ad dolgokat valamiért, Verity is. Mi volt ez? Ezt te is láttad? Ezt láttad te is? Hoppá, lehet elemlámpát kapni. You can ask me anything. I know everything. Nálam leszel. Nehogy eltűnj megint. Most már nem hiszem már itt vagy nálam. Jó, hogy van még nálam fa. Jó, akkor add ide az összeset. Lássanak, lekraftolom. Ne craftold, add ide az összeset. Csak öt van nálam. Nem érdekel, add ide. Oké.
Oda? Oké, nálam van. Aludt. Basszus! A rohadt élet! Annyit arról, hogy aludjunk. Basszus, én azt hittem megdöglött. Nandi, ezt tudod, hogy vissza tud teleportálni annak? Egy buggal. Örülök neki, de most nem aludni kéne. Csak szörnyek vannak a közelben, és nem lehet aludni. Kiírom neki, Veritynek, hogy mit csináljunk. Verity. Verity. We almost dead. Mi majdnem meghaltunk. Can you help us? Say hello, help us. Tud segíteni? Verity, majdnem meghaltunk. Tud segíteni? Az Meg lehet kérdezni, hol vannak a faluk. Várják. Megkérdeztem, hogy mikor lesz, hogy tud-e segíteni nekünk. Jó reggel lett! Igen, hogy megkérdeztem, hogy tud-e segíteni, mert sok a zombi meg az ilyesmi, és tappal csinált. Beszélj a keleti faluról. Who that hurt? Sorry. Nandi, beszélj a keleti faluról. Az East Village-ről. Aha, Megkérdezzem. aha. De én nem is tudom, hogy ez mi a franc. A keleti. Oké. Megkérdezem. What? Nem tudom. What Nekem olyan éledés. What? did you know from East Village? És van egy farm még. Addig vágok. What did Ez lesz a napi szedésem, Nandi. What Please give me. did you know from East Village? What did you know from the East Village? Nandi, a flashlightot hogy kell leírni? Flashlight, úgy bombok! Lite. Mi az, hogy light, bro? Mi az, hogy light? Nem lime-ozunk, kisfiam. Fú, felszedtem ilyen mocskokat, ilyen rohadékokat. Please give me flashlight. Mi az a flashlight, broski? Még írni se tudsz. Na. De srácok, ez az epizód ennyi lett volna. Ha tetszett, iratkozzatok fel, és lájkoljatok, ha szeretnétek még több ilyen Verity is. Mi az, hogy please Verity friends? Mi a francot jelent? De srácok, szóval, császtok. Akkor Tü-tü-tü!